Megint a lakosok szívnak a pártpolitika miatt. Gyere, megmutatom, mi történt az első kerületben. 2021-ben terveztem forgalomcsillapítást a környékre. A terveket több száz lakos véleményezte, hatósági engedélyeket megkaptuk, aztán nem történt semmi. Miért? A 1,5 milliós kivitelezési költség ellenére a polgármester még 10 milliót kért a képviselőktől kulturális programokra, a fideszes képviselők meg szépen betámadták, ami jó indok volt mindenkinek nem csinálni semmit. Kiderült, a egyik félnek csak látványos cirkusz kellett, a másik félnek meg az a lényeg, hogy a másik ne tudjon csinálni semmit, mint az ovisok. 2 éve egy nyugodtabb, csendesebb utcában lakhatnának a helyiek, biztonságosabb lehetne játszótér, iskola és óvoda körül, a légszennyezésről nem is beszélve, ha a polgármester és a kerületi képviselők a helyi lakosok igényeit helyezték volna előtérbe a saját politikai érdekeik helyett. Nekem ebből elegem van. Annyit nem voltak képesek 5 év alatt összehozni, hogy az utcáink tisztábbak és csendesebbek legyenek. Azt se sikerült megoldani, hogy mindenhol el lehessen férni a járdán. A tétlenség nem csak a polgármester vagy a szivárvány koalíció felelőssége, ugyanúgy felelősség a fideszes képviselőknek is, akik nem képesek a lakosok igényeit előtérbe helyezni. Van alternatíva. Legyél te a kerület független képviselő. Csatlakozz és szavazd meg te, hogy nem 50 centis járdákon akarod a babakocsit tolni, és nem akarod a gépkocsikból eredő port belélegezni. Kérj és követelj jobb kerületet, ahol jó élni, jó gyereket nevelni, és ahol jó megöregedni.